Sziasztok! Elnézést a pár perc késésért, csak próbáltam úgy beállítani a kamerát, hogy a babából minél többet láthassatok. Aztán így most én nem leszek majd a képben, de az nem baj. Helyezkedjetek el kényelmesen a babával. A baba alá tedd alá a kedvenc takaróját. És az segít abban, hogy az új feladatsor elsajátításakor ő is biztonságban érezze magát. Már mondtam korábbi videóban, hogyha a babának egy idegen tevékenységet próbálsz bevezetni, az mindig azzal jár, hogy először ellenáll, nem érti, hogy miért csinálod, mi ez az egész, új énekek, új versek, teljesen más, mint amit eddig megszokott, ezért nagyon sokszor szopizni szeretne, vagy az öletbe lenni inkább, mint hogy a gyakorlatokat csináljátok. Ez teljesen természetes reakció. Bármilyen új dolog bevezetésekor a kapaszkodás az első, a cicillógás az első, amivel biztonságot teremt magának, engedjétek meg neki, aztán folytatjátok a gyakorlatot, mivel itt most videó lesz, akár minden nap neki kezdhettek, újra és újra, és mindig egy picit tovább fogtok eljutni majd a feladatban. Fogom nézni az időt, hogy ez kb. Mennyi időt vesz igénybe, hogy tudjatok úgy dönteni, hogy melyik videót veszitek előre, mit csináltok. Most kifejezetten a babát fogjuk egy picit ingerelni, pontnyomásos technikával, simogatásokkal, szemkontaktussal, dalokkal próbálunk vele foglalkozni. Az egyik legfontosabb, amikor a baba megszületik, hogy az anyjával való kapcsolat létrejöjjön. Nem mindenkinek egyformán könnyű ez a dolog, attól függ, hogy volt-e kis testvére, megélte kisbabát a családban, vagy sem első gyerekét fogja a kezébe, vagy már a többediket. Nyilván ez azért jó, mert valami kis közös tevékenység, amit naponta tudtok együtt csinálni, felveszed vele a szemkontaktust, megérinted, hallja a hangod, énekelsz neki, tehát sok-sok érzéket így ki tudsz elégíteni a babába, erősíti a kapcsolatotokat. A mostani alkalommal inkább egy ilyen finom, érintéses, pontnyomásos, masszírozós gyakorlatot hoztam. Ez már sokatoknak ismerős lehet, de gondoltam, hogy rögzítsük le így videóban. És a következő alkalommal, a következő babás órán fogunk átmozgatásokat, amikor kifejezetten inkább a mozgatások lesznek előtérbe. Ez a kettő, amit én is szoktam váltogatni az élő órákon. Most te is, hogyha megtanulod, akkor tudod ezeket variálni. Jó, akkor kezdjük el. Nálam most van 9 óra 7 perc. Nézzük meg, hogy mennyi időt vesz igénybe ez a kis masszázsos játék. Jó? Úgyhogy készüljetek el. Ha szeretnéd, tegyél a popsid alá, főleg, hogyha nemrég szültél, mondjuk 6 hete, vagy akár 3 hónapja is, de még érzékeny a gáti terület, vagy érzékeny a derekad alsó része, szétnyílt a hasizmod esetleg, akkor mindenképpen tegyél valami puha párnát a popsid alá. Én nem teszek, mert elég jó ez a matrac, de az teket ne akadályozzon meg abban, hogy tegyetek. És a két lábad közé helyezd el a babádat. Időnként váltunk majd, fogunk terpeszülésben lenni, leszünk, felhúzunk az egyik lábunkat, másik lábunkat, majd meglátjuk, hogy te mindig megteheted, hogy váltogatod az üléseket, hogy a derekad hátul egyenes maradjon, ne görbedj be, ne ejtsd be a felső testedet, mert még intenzívebben fog fájni a derekad. Na jó,
Nézzük akkor a feladatot. Először is felkeltjük a baba érdeklődését. Itt forgolódik, jön, megy, nézeget, csörgőzik. Elvesztük tőle, amit tudunk. Most mi ketten próbálunk együttműködni. Átsimítod néhányszor tetőtől talpig, a feje búbjától egészen a lába fejéig. Felkelted az érdeklődését, felveszed a szemkontaktust vele, mosolyogsz, ha tudsz. És felkeltettük az érdeklődését. Az ujjaidat megmozgathatod, és viheted az egyik oldalról a másik oldalra. Igen, körbe fölle követi a szemével a baba a mozgást. Ha követi, és rád figyel, akkor felvettük a szemkontaktust, felvettük vele a kapcsolatot. Következő simításnál mindkét lábát simítsd végig, és majd az egyik lábát meglátod, hogy elhúzza, a másikat ott tartja. Ez mindig változó, kinek melyik, ha nem sikerült, még egyszer átsimíthatod, és az egyik lábát ott hagyja. Azzal a lábacskával fogunk kezdeni. Közben nem mondhatod neki, hogy most megmasszírozlak. Megmasszírozhatlak? És meg is kérdezed, engedélyt kérsz tőle, hogy megmasszíroz. Az is lehet, hogy már is hasra fordult, és már el is mászott, és esze ágában nincs most ehhez az egészhez, akkor engedd el. Tehetsz még egy-két próbát, nagyon finoman, de ne erőltesd rá a babára, hogyha nem szeretné. Tehát akkor itt maradt a baba, annál is inkább, mert hogyha 6-7-es, akkor nem tud elmenni, de a nagyobbak már el tudnak, és megfogod a talpát az egyik kezedben. A másik kezed üveg ujjával rányomsz egyet a talpacskára, és három kört rajzolunk a sarok részre, és elmondjuk, hogy körbe-körbe karikába, ugorj cica az egér farkára. Meg szoktuk ismételni a verseket, hogy ismerős legyen a babának. Persze, hogyha már ismerős és kacag és tetszik neki, akkor lehet akkor is ismételni, de ha gyorsabban szeretnél végezni, egyszer is elég végig körözni. Jó? Körbe-körbe karikába, ugorj cica az egér farkára. Jó. Aztán megfogjuk a lábát ilyen célfogással, és elkezdjük így kopogtatni a talpacskát. És elmondjuk, hogy egy csepp, két csepp, öt csepp, meg 10, olvad a jég, csak csepereg a víz. Egy csepp, két csepp, öt csepp, meg 10, olvad a jég, csak csepereg a víz. De mi nem szeretnénk, hogy essen az eső, ezért elénekeljük a süsfelnapot. Egy karikát teszel a lábára, és meghúzod a sugarakat is. Süsfelnap, fényes nap, kertek alatt aludaim megfagynak. Süsfelnap, fényes nap, kertek alatt aludaim megfagynak. Oké, kisütött a napocska, előjönnek a manók, egy kis manócipőt formálunk az ujjakból, és végig megyünk a talpacskán. Tip-tap, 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 tip-tap. Ezt annyiszor tudod ismételni, amennyire tetszik a babának. Előjönnek a pillangók, mindkét hüvelyk ujjak lepke, szárnyakat formázunk. Ez is amennyire tetszik, annyi lepke jön elő. Úgy, majd az egészet lesimítjuk egy vasalóval. A piciknek idegen lehet ez a hang, figyelhetnek, megijedhetnek. A nagyoknak már lehet ismerős, kacaghatnak tőle. Lesimítottuk. Jó. Megnézzünk egy ilyen kis fogóreflexet. Feladat a következő. A mutató ujjaddal átsimítod, simít, simít, és beteszed a lábujjak alatti párna és az ujjacskák közé, és szorít, és rá fogja szorítani a kis ujjait a te ujjadra. Simít, simít, szorít,
illetve attól függ, hogy mennyire ismerős a babának. Átsimítjuk a két hüvelykel a kül és a bálbokát, nagyon finoman, kerekecske, gombocska, és végig szaladhat a lábon, erre szaladt a nyulacska. Nagyon finom, nem szétcsikizni a babát, csak egy finom inger, amivel végigfutunk a testén. Még egyszer, kerekecske, gombocska, erre szaladt a nyulacska, és ide szaladunk a kerekecskéhez. Jó, megfogjuk a lábat, a láb tövétől, felfelé a láb felé, finoman, váltott kézzel, így áthúzzuk, átmasszírozzuk. Megteheted, hogyha mondjuk már olyan 3 hónapos a babád, és van is, tudsz is mit fogni rajta, a combocskája van már, akkor így finoman, nagyon finoman, ez most lehet, hogy úgy néz ki, hogy nem tudom, mintha kicsavarnám a ruhát, de nem, ez egy nagyon-nagyon finom enyhe fogás, így finoman így egyikkel és a másik kezedet mozgatva, így átmasszírozzuk ellentétes irányba. Ezt olajossal is nyugodtan megcsinálhatod bármikor, mi most ruhán keresztül érintünk, de olajosan is ezeket lehet csinálni. Oké. Akkor megcsinálhatjuk, hogy spic, pipa, spic, pipa. És mondjuk is neki, tudja, hogy mi a spic, és mi a pipa. Spic, pipa, pont fordítva csináltam. Spic, pipa, spic, pipa. Néhányszor. Jó, átmozgattuk a bokákat, átgyújtuk az egészet. Azaz, utána meg is gyurmázhatod, hogyha így szeretné. Ha ezek tetszenek neki és kacag, ezt nagyon sokszor megteheted, bele is lehelhet. A talpacskába nagyon szeretik, belepuszilhatsz, azt is nagyon szeretik. Bármikor a több feladatok között ezeket megteheted, a végén lába, lába, picin lába, picin piskótája, ellazítjuk a végén és letesszük. Jöhet a másik láb. Talpacskára nyomunk, sarkon 3 kör, körbe-körbe karikába, ugorcica az egér farkára. Közben válthatsz lábat, kinyújtod az egyik lábadat és behúzod a másikat. Körbe-körbe karikába, ugorcica az egér farkára. Jön az eső, 1 csepp, 2 csepp, 5 csepp, meg 10, olvad a jég, csak csepereg a víz. 1 csepp, 2 csepp, 5 csepp, meg 10, olvad a jég, csak csepereg a víz. Jó, jön a napocska, mert mi szeretnénk, hogy kisüssön a napocska, nem szeretjük az esős időt. Süss fel nap, fényes nap, kertek alatt aludaim megfagynak. Süss fel nap, fényes nap, kertek alatt a kis bárány majd megfagy. Kisütött a napocska, jönnek a manók, tip-top, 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 átmennek a manók a mezőn, majd jönnek a pillangók és a pillangó szárnyakat megcsináljuk. Az a szépen ügyesen megsimítjuk. Oké, lesimítjuk a vasalóval. Jönnek a bokák, kerekecske, gombocska, erre szaladt a nyulacska. Kerekecske, gombocska, hová szaladt a nyulacska? Persze a verseket, ahogy te is ismered, aztán csináltuk ezt a lábtőtől a bokák felé ezt a lehúzást, hogy finoman lehúzzuk. Ó, reflexet kifelejtettem, vissza. Emlékeztek? Simít, simít, szorít. A lábujjak alatti párna alá simít, simít, szorít. Simít, simít, szorít. Ez nagyon izgalmas.
izgalmas, amikor élő baba csinálja. Aztán megfogod célfogásra mindkét kezeddel, és nagyon finoman, így ellentétes irányba, így finoman át simítod a lábacskát. Az, az. Átsimítjuk a lábacskát. Nagyon jó. Meg átsimítottuk. Lába, lába, pici lába. Ezzel megy majd óvodába, és elengedjük a lábakat. Amíg tetszik a babának és szívesen marad, akkor megyünk tovább. Nálam ez körülbelül 10 perc volt a babás jogákon. Általában ezt a 10 perc, 10-15 percet szoktunk erre szállni, de most nem ez van, tehát most az van, hogy most a babával foglalkozunk. Megyünk át a karokra. A karokkal ugyanezeket a verseket, feladatokat végig tudod csinálni, minden további nélkül, de mégis egy pár ilyen újat is teszünk bele. Két hüvelyk ujjadal mindkét tenyérre rányomsz, finoman. Nézed az ujjacskákat, és finom körkörös mozdulattal ugyanúgy körbe-körbe karikába, ugor cica az egér farkára. Ha a baba szeretne az egyikkel valamit rágicsálni, vagy a szájába tömni, mert úgy biztonságosabb, akkor csak egy kézzel csinálod, aztán a másikkal, ahogy jó neki, meg neked. Jó, most újabb morzsolgatása lesz. Ez a hüvelyk ujjam almafa. Mutató ujjam megrázta, középső ujjam felszedte, gyűrűs ujjam hazavitte, ez az icike-picike-picike mind megette, nyom-nyom-nyom-nyom-nyom-nyom. Finoman megpuszilgatod, megrágicsálod a kis ujját, mehet a másikon. És így ismétlünk, hüvelyk ujjam almafa, mutató ujjam megrázta, középső ujjam hazavitte, felszedte, gyűrűs ujjam hazavitte, az icike-picike mind megette. És mind megettem, az összes tenyeret megettem. Jó, nagyon finoman a hüvelyk ujjakat próbáld meg kisimítani az ujjacskákat. Közben te magad is élj át egy ilyen ellazulás érzést. És figyeld meg magad, hogyha nagyon finoman lazán csinálod ezeket a gyakorlatokat, akkor a baba is nagyon finoman így kinyitja majd az ujjacskáit. Azaz. Ennyi elég is lesz. Átsimítjuk az arcot. Fentről lefelé először oldalirányba simítjuk el. Megint válthatsz lábat nyugodtan. Átsimítjuk. Majd fentről, ahogy csináljam, ugye. Hát így. Fentről lefelé ilyen finoman áthúzod az arcán az ujjaidat. Ezt könnyű érintésnek hívjuk, amikor ilyen alig érünk a babához, de ilyen nagyon finoman a te bőröd és az ő bőre kontaktál egymással. Az átsimítjuk. Fentről lefelé. Aztán megfogod, átsimíthatod a két szemöldökét nagyon-nagyon finoman. Átsimíthatod az egyik szemhéját, majd a másik szemhéját. Nézd meg, mit szól ez az érintéshez. Simítsd át a halántékát. A füle fölött, és a füle alatt. Finoman itt megyünk a nyak felé. Lehet, hogy kacag, tetszik neki. Eljövünk egészen a szájig. Az orr vonala a szem alatt. Így, ezt most magamon, mert ennek nincs arca ennek a kis babának. A száj fölött, és a száj alatt. Jó? Itt a fül mögött megvolt, és a fül mögött elhúzhatod egészen az állig. És ezt ilyen finom, könnyű érintésekkel. Közben felveszed vele a szemkontaktust, beszélsz hozzá, elmondhatunk neki egy csomó mindent, hogy nagyon örülök, hogy megszülettél, nagyon örülök, hogy hozzám jöttél, hogy itt vagy velem. Mindenféle dicséreteket mondhatsz neki sok mosollyal. Bár nehéz volt az út idáig, de most már itt vagyunk. Mindent, amit szeretnél, pozitív tartalmú, erő
erősítő mondatokat mondhatsz ilyenkor a babának, miközben így az arcát simogatod. Jó, nézzük meg a pocakot. Egy szívet szoktam így rárajzolni a kis mellkasára néhányszor, annyiszor, amennyiszer szeretnéd. Ez nem egy olyan intenzív pocakmasszázs, hogy ez jó legyen. Mégis belevehetünk egy olyat is, hogy jobb oldalról elindulunk. Nem, neki jobb oldalról, nekem a bal oldalról elindulunk a bal kézzel, és finoman így oldalról befelé, itt a lágyék rész felé egy picit megmozgatjuk így a beleket, majd jobb oldalról is megcsinálhatjuk ugyanezt. Úgy, megcsináltuk a szíveket, megírtuk, de a köldök körül is nagyon finoman megdörzsölheted a köldökét. Mondom, ezek nem a puffadás elleni gyakorlatok, inkább ilyen energetikai munka. Jó, végig simítottuk. Azaz. És hogyha nagyon szeretnéd megfordítani a babát, sokszor előfordul, hogy nem az anyukák már aggódnak, hogy mikor fordul meg a baba, akkor a bal kezét felhúzod, hogy te jobb kezeddel alá nyúlsz a baba háta alá, és nagyon finoman, úgyhogy fent van a babának a jobb keze, átfordítod a pocakjára, hogy így érezze ezt az átfordítást. Most nekem nem tudja kinyomni magát ez a birzi-borzi baba, de ilyenkor ideális esetben egy picit felnyomják magukat a babák, vagy maximum oldalra fordítják a fejüket. És akkor itt is összerakod a két tenyeredet, nyitott könyv technikának hívjuk, ráteszed a hátára, és szépen átsimítod úgy, hogy a kezeken is végig tudsz menni. Karokon is végig tudsz menni, a kézháton végig tudsz menni. Finoman belülről kifelé, néhányszor átsimítod. Ha szeret itt maradni, akkor egy csepp, két csepp, öt csepp, meg tíz. Olvad a jég, csak csepereg a víz. Egy csepp, két csepp, öt csepp, meg tíz. Olvad a jég, csak csepereg a víz. Ide is csinálhatunk egy süsfál napot. Süsfál nap, fényes nap. Kertek alatt a rundaim megfagynak. Jöttek a manócskák, mennek a háton, tip-top, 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 és egy nagy pillangó is megjelenik. Azaz. Ha van még kedve a babának, egyetlen egy mozgatást ide most beteszek, mert ezt nagyon, nagyon jótékonyan csinálod, felemeled a babának, mert leszel a kézzel, sem azt jobban látod, jobb kezét felemeled, és a bal lábad térdből, mutatom, felhúzod. Így természetesen fekszik a baba, itt mutatom a térdet is, jó? Felhúzod, de ellentétes irányba. Felnyújtod, felhúzod, vissza. És ezt a mozgatást néhányszor megcsinálod. Segítesz neki felhúzni a combocskáját. Itt erősödik neki, és általában féloldalasak a babák, nagyon kevés baba nem féloldalas. Másik oldalra is megcsinálod, és így szépen begyakorolod mind a két oldalra. Ez a mászás előkészítés, most azért tettem ide, mert hason nem olyan nagyon sok gyakorlat van, ezt még oda hozzárakhatod. Ez azért fontos, mert vannak féloldalas babák, hogy mondjuk a jobb lábukat jobban fel tudják húzni, de a ballal nem is igyekeznek, mivel ezzel a jobban már mindent megcsinálnak, ezért nem igyekeznek a ballal. Ilyenkor egy picit ezt így meg tudod segíteni, megmutatni neki, hogy megy az mind a két oldalra, legyen ügyes, bátor. Jó, részemből ennyi volt a mozgatás, vissza is lehet magas tartás, hasalá nyúlsz, és visszafordítod hanyat fekvésbe. Ez a videó, ez most 20 perc lett, úgyhogy tudsz vele kalkulálni, hogyha szeretnél egy picit játszani, vagy foglalkozni a babáddal, vagy adnál az apának valamilyen tanácsot arra vonatkozólag, hogy
hogyan játszom, vagy foglalkozzon a babával, vagy van kedve egyáltalán ehhez, akkor ezt neki megmutathatod. Maradjatok itt, ne menjetek el, ezt a blokkot befejezem, elmentem, és jövünk a bemelegítésünkkel.